nyár végén hoztuk ezt a barkaszt haza, akkor ígértük, hogy a folyamatáról, illetve a felújítás folyamatáról be fogunk számolni. Ez a következő videónak a tartalma igazából az állapotfelmérés lesz. Az már látható, hogy lekerült róla a fehér légterelő, illetve sikerült beindítanunk. Aki tüzetesen kémlelte a korábbi felvételeket, az láthatta, hogy nem is akármilyen barkasz, hiszen ez Lada motorral van szerelve, egész konkrétan egy Lada 1200-asnak a hajtómotorja lett beleépítve, ami külön érdekességet, illetve értéket ad a dolognak, hogy ez hivatalosan történt, tehát erről egy több oldalas dokumentáció van, és a forgalmiban is így került bejegyzésre, hogy Lada 2101 hajtómotorral szerelve, ami hát 93 óta állt, de aránylag kis munkával sikerült üzembe helyezni, tehát kapott egy kis benzincsövet, illetve üzemanyagot, illetve a karburátor egy tisztítást. Ezt követően mondhatjuk, hogy egész könnyedén indul. Az üléseket és a motorburkolatot kiszereltük. Sajnos ez a barkasznak egy ilyen hátulütője, hogy a motorhoz, hogy hozzáférjünk, ezeket mindet ki kell szedni. Ezek most jelenleg itt vannak a platón. A motor reményeink szerint fog kapni egy karbantartást, tehát egy olajcsere, gyertya, illetve minden, ami ilyenkor illik. Illetve így arra döntöttünk, hogy a barkaszt, azt úgy az egész karosszériát és a magát a járművet azt szeretnénk felújítani. Ehhez majd most le kell venni róla a platót, illetve valószínűleg levesszük a fülkét is, hogy el lehessen végezni a minimális, de szükséges lakatos munkát. Egyébként meglehetősen jó állapotnak örvend, tehát én ezt jónak titulálnám mindenképpen. Az alvás sincsen elrosdálva rajta. Nyilván azt megsínylette szegény, hogy egy fűkaszával sajnos a szélvédő betört, illetve fűkaszálás közben a szélvédő betört az autón. Egyébként jónak mondható, itt látható egyébként az eredeti színe, tehát eredetileg ez a halvány zöld, akár mint az ifákban is, vagy én azt hiszem Trabantban is láttam ilyet régebbiekben. Ilyen színű volt. Célunk, hogy ilyenre állítjuk vissza, tehát nem ez a postás zöld színe lesz, hanem a halvány zöld. Egyébként egy 1984-es évjáratú barkaszról beszélünk, amit a tulajdonos elmondott még róla, hogy ugye a története is egészen érdekes. Ez tehertaxiként funkcionált, és ami még külön egy ilyen érdekesség volt, hogy ez tírvizsgával rendelkezett, tehát ezzel, ha mondhatjuk, nemzetközibe jártak ki. Illetve még egy érdekes pont, hogy amikor volt a taxis blokkád, akkor ez is részt vett benne Miskolcon. Ez egy újabb ilyen kis különlegesség, ami a jármű történetéhez hozzátartozik. Egyébként kétbetű 4 számos rendszámát később CCV betűjelűre cserélték. 1993-ig volt forgalomban, tehát akkor lett kivonva, és azóta ott állt azon a helyen, ahol mi elhoztuk, ugye az előző videó tartalmában az látható is volt. És most, ha minden jól megy, akkor megindul a megújulás útján, amiről szeretnénk bővebben a továbbiakban beszámolni.